Most. Szivat? Szivatlak. Na mondjad, bevezető, tessék. Azt szokta mondani, kedves nagyanyám, hogy a kenyérben nem kell só, az izzadtságsabb megítesíti. Kedves nézőink, ennél rusztikusabbak nem is lehetnénk. Ez itt a Sanyi Főz szilveszteri kiadása, amikor is krumplis palacsintát gyártunk, a húgom kezét és bölcsességét látták az imént. Én lencsesóletet fogok csinálni, amelynek se a lencséhez, se a sólethez különösebb köze nincsen. Melléktermékeként lencseleves és sertéspörkölt fog keletkezni. Ennek az előkészületeit fogjuk több részletben mutatni, a só egy kicsit ott van balra. Továbbra is pányokról jelentkezünk, ha még valaki nem találta volna ki. Ez itt a Sanyi Főz. Hello! Ez pedig az az ételféleség, amiért sokak szerint nekem csak ezt kéne főzni, és ennél bonyolultabb dolgokat nem. Hello! Na, a krumpli, a liszt és a tojás, valamint a só. Tej van benne? Nincs. Nincs, tej nincs benne. Az ide összelényegült tésztává, amit ezen a hű de rusztikus izén nyújtunk ki. Szóval ez itt ha ez most a köztévében sok pénzből lenne csinálva, akkor ennek a jelenetnek lenne a Borbás Marcsi Screaming Orgasm című videó a címe. Ki fogja nyújtani, kis kockákat fog belőle vágni, és hát arról sajnos nem volt Sanyi Főz epizód, amikor ez az eperlekvár elkészült, az lesz beletöltve, ezzel jelentkezünk egy kicsit később. Hello! Jaj, egyet tíz. Nem volt elég sokáig. Kedves mindenki, ott mögöttem, ami nem biztos, hogy látszik, sül a krumplis palacsinta. Ez itt sertéscomb, egy kvázi lehártyázott állapotban. A könnyen leszedhető hártyát leszettem és felkockáztam. Ez egy kis füst... Nem, olyan, de kvázi likvid. Igen, családilag akadályozott főzés van. Családilag akadályozott. Ez itt valami füstölt akármi. Ezt fel fogom főzni. Azért, mert itt a közepén látszik, hogy egy picit még olyan nem átfüstölődött. Ezért ez egy negyed órát forró vízben fog leedzeni, mely forró víz lesz később a lencseleves alapja. Itt továbbra is ilyen szeretelés, mint egy rendes scooter partin folyik. Ha ezzel végeztünk, majd még jelentkezünk. Hello! Na, az ott a ilyen levágott hártyák és társai, az ott a dísztelődő hagyma, egy nagy teljesítményt fejt ki, az úgynevezett dinszlájztunk. És akkor most jön az, amikor még voltak férfiak. Szóval, itt van összekockázva a hús, és ezt hozzá fogom adni a pörkölthöz. A múltkori videón látott paprikakrémmel fogom ízesíteni, illetve ezzel a finoman ihatatlan Vesztergombi Pinot Noir nevű borral. És ebből lesz pörkölt, jelentkezünk később. Most ez ilyen gazdaságos, mert a stáb éppen tojást pucol. A pucolt tojásokról majd később ejtünk szót. Hello! A pörkölt, most ezt le fogom fedni ezzel a fedővel, és ott fog megpuhulni a disznóhús. Ez itt egy mérsékelten repont dolog. A lehártyázott zsíros darabokat egy kis borssal megsütöttem pecsényére, kis kenyérrel fogom megzabálni. Amit ilyenkor meg szoktam tenni. Most én gyereksírás van a háttérben, meg ilyenek, úgyhogy kijelentkezünk. Hello! Szereti a sztárkodást. Nézd meg, elhazarolja. Megyünk? Megyünk. Na, azt mondja, hogy ez itt a feldarabolt füstölt. Ezt pontosan azért, hogy élelmiszer-higiéniai szempontoknak is megfeleljen, meg hogy ne zabálja meg a rokonság, miközben készül a sólet. Beleküldjük ebbe a vízbe. Küldünk mellé 2 darab babérlevelet, és majd kicsit később, amikor már majd kiszedjük a
sült húst, akkor majd megy bele leves, zöldség és a lencse egy része, meg kolbász, és akkor ebből holnap egy ilyen deluxe füstölt, kolbászos, kicsit savanyú, kicsit tejföllel behabart lencseleves lesz. Ez lesz a másnapos kaja a sólet után. Most csak ez egy ilyen rövid bejelentkezés volt, nem a szokásos tápfilm, ez, hanem a kisebbik sógorom, aki valójában a nagyobbik, ebben nem menjünk bele, most megnyomja a rec gombot és kijelent. 1, 2, szlovák sör helyett pocsék. Na mindegy, de nem ez a lényeg. Most egy összeállítási fázis jön, azért tértünk vissza. Elkészült a pörkölt. Ebből a léből kiszedtük a füstölt húskockákat, ebből lesz majd a lencseleves. Ez itt a beáztatott lencse, ami a mellékelt ábra szerint kicsit sok lett. Leöntöttük róla a vizet. Ez itt a tegnapi marhahúsleves. És most jön az, hogy összeállítom a sóletet. Ez megfogható? Így megfogható, igen, ez egy műanyag fülű fazék. Így, megy bele a sertéspörküt. Ebből a kicsit kényesebb ízlésű rabbik már kitalálhatták, hogy ez nem egy kóser sólet. Ezt így összekeverjük. Majd pedig jön a füstölt hús, ezt is belerakjuk. Hát ez nem lesz egy szegényes sólet, de hát ennek a babonának az a lényege, hogy az újévi kajánk legyen gazdag, mi is gazdagok legyünk az új évben, Mága Zoltán CD-ket vásároljunk magunknak, és használt BMW-vel járjunk, mint minden rendes, sikeres magyar ember. Ezek itt a megfőtt tojások, amelyeket ilyen ízlésesen elrendezek rajtuk. Hát olyan bazár ízlésesen, mit milyen ízlésesen. Ez így belejön. Így közben a Deezer szinkronizálása a Bluetooth hangszóró, valamint régi szép magyar hagyomány folyik a háttérben. És ezzel a maradék alaplével feltöltöm. Ha az alapléből kevés lesz, akkor még a füstöltnek a levéből szedünk rá egy kicsit, és egy kicsit még szedünk is rá. Itt a verőkanál. Annak érdekében, hogy ez tényleg színültig legyen vízzel, vagy hát alaplével. Ha nem lenne húsleves, akkor az egész ebből a füstölt alaplébről menne, de hál' Istennek van húsleves. Közben a nővérem gyomorégésének manifestációját hallják. És akkor, amikor ez kész van, így ahogy van, erre így ráteszem ezt a fedőt, felhívnám figyelmet a kóser sólet Trianon tál elkészítésére. Azt vedd ki azt a rácsot, így is van. És akkor ezt berakjuk a sütőbe, most nagyjából olyan este fél 9-8, valami ilyesmi idő van. Ez pont mire visszajövünk a petárdázásból és a kóbor kutyák kiírtásából. Ne petárdázatok, mert a kutyánknak baja lesz. Szóval mire ebből visszajövünk, addigra ez el fog készülni, nagyjából ilyen 100 fok, vagy ami a minimális hőmérséklet a sütőnek, arra kell állítani, és lehetőleg el kell felejteni, nem kell kavargatni, nem kell vele semmit se csinálni, ez innentől kezdve most már magától sóletté fog változni. Beállítjuk a 100 fokot, és elköszönünk. Hello! Megy. Gyere vele az eljár, úristen itt. Ne kapcsolt ki, mert mindjárt. Hello! Ez itt a Sanyi Főz, immár az új évben vagyunk, úgyhogy ezt a rossz spanyol kávát, amit ajándékba kaptam kenyérkereső foglalkozásom gyakorlása közben, ugye kibontjuk, gyere mellé. A sólettel az a komplikáció adódott, hogy a sütő nem nagyon tudott 100 fokon sütni, ezért este, miután visszajöttünk a tűzijáték nézésből, felnyomtuk 200 fokra, felforrt, kikapcsoltuk, és mostanra reggel gyönyörű, megpuhult, langyos sólet keletkezett belőle, úgyhogy erre fogunk most az önök egészségére is inni. Kövessék 2017-ben is a Sanyi Főz, pezsgős poharunk addig nincsen, úgyhogy ezt fogják önök most látni, hogy én kitöltöm
valami, a fene se tudja milyen likőrös poharakba a pesegőt, adok belőle a stábnak is. Úgyhogy ez kimegy az internetre, hát? Boldog új évet! A unokahúgomat látták az imént. Boldog keresztlányom is. Boldog új évet, kövessék az új évben is a Sanyi Főzt. Hello!